megkaptam jóval korábban, hogy mi lesz az Zuglói Önkormányzat mérésének az eredménye. Az Zuglói Önkormányzat egyik emberétől nyilván nem fogom kiadni, hogy ki volt az, kitakarom a nevét is, hogy ki volt az, aki ezt elküldte nekünk. Ebben világosan látszik, hogy egy budapesti kerületben, ahol a Mi Hazánk mozgalom a leggyengébb az egész országban, mert ez mindig is egy liberális, globalista, balliberális kerület volt, Hatházi Ákos kerülete, ahol ugye ő győztes, és ahonnan Karácsony Gergely felemelkedett. Ebben a választókerületben Budapesten 8%-ra mérték most a Mi Hazánkat, és napokkal később megjelent, ezt is mutatom közben az országos médiában, a Zuglói Önkormányzat mérési eredménye, és ott 4% szerepel. Tehát megfelezték a mi eredményünket. Képzeljék el azt, hogyha vidéken 15-20%-ot kaptunk tavaly, és most Budapest legliberálisabb kerületében, nyilván a Mi Hazánk leggyengébb kerületében 8%-ot mérnek, akkor valójában mi akár 20%-os párt is lehetünk jelen pillanatban.